napot kívánok! Eljött hozzám 4 ember, hogy megbeszéljük a problémáinkat, mert egymástól ellopják a dolgainkat, az aranyat, a fát, meg a répát, amit tejbe aprítanak. Eljöttek hozzám, hogy segítsek nekik megoldani a problémát. Hát én szívesen teszem ezt. Kérem, hogy Varga Miklós jöjjön be. Jó napot kívánok! Jó napot! Szabadban. Szevasz! Ő mondja el, hogy mit lopott. Azt mondták, hogy lopott egy embertől, a szomszédjától. Én nekem az van ide felírva. A vaködöntő? Mit lopnál tőle? Tőlem szokott hozzám átjönni, még én adtam neki múltkor zsíros kenyeret, hogy egyen legalább valamit, mert ma átjött, ott kopogott a házat, hogy adjatok ma kenyeret. Ma messzántam ma, mert szegény meg mindig ott szokott kukázni lakótelepen. Hát én ezt nem nézem ki magából, hogy lopott. Mert a szeme se jó áll már. Már be van izével, rúgva. Na jó, lecsúszott neki, feles, na most. Jó van. De én nekem az van ideírva, hogy ön fát lopott a szomszédjától, meg... Mit lopnak fát is 20 négyzetméteres portájáról? Fa sincsen neki, a traktorbánsővel tüzelnek, azt is a személytelepről hozza. Jó, szeretném, hogyha bejönne Vaködön, és megbeszélnék a dolgokat. Arra lesülni. Mi van? Szétütlek a majom, szétütlek a majom. Nem maradhatja fel! Kilopott, mit van? Neked is azok Jasi faszol. Menj üljetek le egymást! Nem Fordjunk mellé, nem ülök. Úgy merjetek verekedni, hogy kaptuk olyan pofont. Nem azért vagytok ti itt, azért vagyunk itt, hogy ne beszéljük a problémát. Na mondjad! Hogy még az unok által is kicsórál a mindent, süljél le, bár mindent lopsz. Öld le majom. Amit kiszednek a kukástól, azt is szétlopod. Szüljél le, ahol vagy. Ha maga a kukából szedi a kaját? Hát miért ne? De igazán már mondtam, hogy múltkor is hozzánk egy zsíros kenyéré. Igazán nem majom, igazán, de szétütlek. Mondtam, hogy ne verekedjetek! Te is kapol, Jasi faszol. Te is kapol. Vakember, most már igaz. Te is kapol, gyere! Azért mondom, mert Azt a zsíros kenyeret is kukáztam. Süljél le, de nem is... Hát én ne... Várjon, van egy tanúm, aki bebizonyítsa, hogy akkor este nálam volt, azt hittük a rojlangot. A papó, az tegnap este nálam volt, amikor maga állítólag azt állított, hogy lopok. Hát igen, a kis unokát előtt, hát gyakorlásza. Unokája sincsen majom. Hát az elfikének a járga süljél le. Azt is megbasszál. Akkor, ha ön mondta ezt a papótnál, hogy mi elhívtuk hozzánk, hogy elmondja, hogy mi a baja neki is Vaködönnel. Kérem, papó, jöjjön be! Kíván! Mit az utas? Hát igen! Jöjjtek a bunyogó volt a majom! Jó, van, jöjjön, kérem! Ráüljek a szádra! Egyenesen belekakálok! Ez beszéde! Hát mindig, hogy jön hozzá kódon, adjatok már kenyeret! Hát Lopjuk a jó tölgyfát! Hát nekem most mondják kuplunk, hogy te loptál ez Na, rá fogja kuplunk, na! Na, mert rám fogott a majom, Hát most Én kiszakítom a Kérdezem, szádba! Kiütöm a szádba a bélist, te mit? olyan parasztok vannak a disznőzináltak a házat, te! Te! Hát itt Kenyeret lengetsz, megbaszom még azt is, amit ezt tetted! Rátok gyűjtöm azt a kis rokkon házatokat, te! Hát legyen. Mit tudom? Mi? De majom, mi? Pedig megölül, megír! Arra ütöm a székkel, hogy a Mit csinálnak maguk itt? sok volt ma az a feles, gyere papó, jaj! De akkor is megöllek! Na, jöjjön már! Na, jöjjön le! Josi faszol, jöjjél el! Nem rakadjék! A majom! Lőjenek!
Na, jöjjön. Én tudok még egy tanúsítottat. A kis Punci Robertot. Kis Segjakú. kis faszopó gyerek van. Mindig szokott engem szopni, szóval azt mondjuk. Hívja csak be, majd az elmeség. Jó van, hívjuk Punci fejű Robertót. Megöllek, bolyó! Jó van, maradjanak lyukba, vagy én csak Kenyeretlen geci! Szárkunk, kiveszem a bélést! Kinek? Mi van? maradjunk nekem hajó! Te is megfogod a szádat! Nem derezál te! Kenyeretlen geci! Az vagy! Jönnek úgy, jöjjötök be a Nem kenyeret! ilyen rukák másó éjfélkor szopunk ki fel a kilos kenyeret! Jaj, de az Azt úgy mondják, Ha meg hozzám minden este járok dolgozni a hűtőgyárba. Álljunk ma, meg én úgy tudtam, hogy magának tanulja a... Hát most már mondom, ez igaz a tűlapot. Elloptál! Nem volt! Engem meg le akart fizetni egy kis zsíros kenyérrel. Két szelet zsíros kenyérrel, hogy mondjam azt, hogy a Mickey Boot meg a Vakaró. Azt nem mondtad, hozzon átfel a nagy aranyak ráncukat, zacskóstúsz. Azt mondod, lopd már el azt, mert lopd már el azt. Hát hazudik, hát ez... Hát te hazudik! Mit hazudottam? Maradjál! Mindig fölmaradj olyan borjú! Részegecsked! Hát mit tudjuk-e? Menjél oldalba! Mindjárt összeverem az összeset, no! Gyerje! Milyen részeket? Ó, igazán No, igazán Josip, mire jött ki Afrikából, azt hiszem, hogy Hát, te itt nem budiskora lenne, hát ne szálljunk. Te hogy itt engem? Puncinya? Az vagy te, te jó, Nem is van! Ma is megtudtuk, hogy ezek a bornyugászik össze-vissza magyaráznak, és Milyen bornyugászik? milyen bornyugászik? Elrugott a majom!